Kellemes zenével, különleges finomságokkal és jó hangulatban nyílt meg egy balassagyarmati cukrászdában a Tolnai Klári emlékév keretében szervezett időszaki kiállítás. A színésznő idén lenne 100 éves, így ennek alkalmából már másodszor szervezett a Mohorai Emlékház kiállítást a városban. Egy különleges kiállításnak adott otthont a Orchidea Café, amikor Tolnai Klárinak életének egy áttekintését tekinthetjük meg arcain keresztül, 1000 arcát mutatja be tulajdonképpen ez a kiállítás, néhány kiegészítő relikviával, de a legfontosabb az ez alkalomra készített bombon összeállítás, ami Tolnai Klári ihletésű édességekből áll. Jagyut Péter mestercukrász régóta működik közre az emlékház programjaiban, így természetes volt, hogy a centenárium alkalmából ő is részt vesz a szervezésben. Bizonyos rokon lelkek azért találkoznak. István egy bőrésziparművész, és az a mentalitása, amit egy budapesti fiatalember a Tolnai Klári életének utolsó éveiben még barátságot kötött, és lehozta Mohorára, létrehozta ezt a kulturális egyesületet, és keresett úgymond hasonló gondolkodású embereket. Sokat talált, többek között engem is, aki a különböző Tolnai Emlékházban létrehozott rendezvényeken szponzorként, kiállítóként vagy vendégként, de részt veszünk. A jeles alkalomra a mestercukrász különleges bomban összeállítással készült, ezzel adózva a színésznő emlékének. Elmondta, a készítés előtt kutatásokat tett az ügyben, hogy olyan édességeket tudjon létrehozni, ami a színésznő ízlésének is megfelelt volna. 5 féle ízt álmodtak meg a fiatalok, ezt most már teljes mértékben az egész dizájn megtervezésétől és az ízvilágnak a megkomponálásától már a gyerekekre, Krisztinára és Tiborra hagytam. A manualitás, tehát az, hogy fizikálisan elkészüljön, na abba azért dolgoztam. A bombonban jelenleg 5 íz van, 2 pisztáciás, 2 sárga barackos, 2 mogyorós, 2 meggyes. Az 5. íz a tökmagolaj, amely tavaly lett sláger, legalábbis mi bizonyos értelemben slágert szerettünk volna belőle csinálni. A kiállításon a kóstolás mellett egy nemrég megjelent kiadványt is megtekinthettek az érdeklődők.